Na, hello, Sziasztok. én Darkness Gamer vagyok, és itt van velem Liked Gigant. like. És ahogy látjátok, kivittük. Wow! Úgyhogy most egy kicsit szünetelünk. Ja, és vannak minigémek. Igen, látod? Minigame. Minigame, ami hülyeség szól. Mango-vel, a Snowy Foxy-val, ha nem másmilyen nevűen akarjuk nevezni. Külön. Igen, csak hogy itt van az ajtó, nézzétek? Itt, hogy exit. Hát igen, sajnáljuk, de kurva de még van. Mentek a legelejére. Ugyebár, látjátok, meg lesz nyilván ez az egész. Itt le kell mennetek és megtalálnátok a harmadik karját, mert ugyebár meg nem egy karja van. Ez... Well, is it? Én nem tudok erre menni. Tehát ez valami kicsit... Nem tudom mi. Akkor menjünk az előző királyratra. Ciao. Na igen. Most Második éjszaka. amint természetesen nem viszünk végig. És köszönjük, hogy itt voltatok. Ez nagyon sokat jelent nekünk. Sziasztok.